Sokszor találkozom azzal a tévhittel, miszerint a térdizületi protézis beültetéskor a páciensek azt gondolják, hogy a térdizületi protézis az egy teljesen kicserélt új térd, a régi térdet kifűrészeljük és beleteszünk egy egészen más működésű, valamilyen csuklós mechanizmusú izületet. Ez egyáltalán nem így van. A térdizület szintén egy felszínpótló izület, az elkopott csont felszínt, illetve porc felszínt borítjuk egy eredetinek teljesen megfelelő formájú és működésű ízületi felszínnel, ami természetesen idegen anyagból van, orvosi fémötvözet és műanyag kombinációja. Ez lényegében visszaállítja az eredeti működését az ízületnek, a szalagrendszer, illetve az izomrendszer megtartásával, a páciens visszanyeri életminőségét és fájdalmatlan térdmozgását. A térdprotézis tehát így működik.